Dunakanyar legjobb zeneivel. Rádió Szentendre 91.6. A lehető legjobb helyen rádióznak, az FM 91.6 Rádió Szentendrét hallgatják. Nagyon-nagyon szépen köszönöm Juhász Kanacsi kollégámnak a híreket. A mikrofonnál Szilágyi János, és egészen este 8-ig vagyok itt önökkel, veletek. Ahogy ezt már megszokhatták, péntekente általában érdekes zenével foglalkozó emberekkel, zenekarokkal, zenészekkel szoktam élőben beszélgetni. 19 és 20 óra között a vendégem Persely Tamás, a Kidó zenekarból. Mindjárt mikrofon végre kapom őt, addig is csekkolgassák a Facebook oldalunkat, hamarosan kirakjuk a közös képet. Itt a Rádió Szentendrében érkezik az óra első dala, egy Hollywoodú dal, Forog a kerék. Maradjanak velünk, jó rádiózást ebben az órában is! Minden reggel ugyanúgy indul, felkelsz is. Ebben az órában pedig minden a Kidó zenekarról fog szólni, hiszen megérkezett hozzám Persely Tamás, a Kidó zenekar frontembere, énekese. Szervusz, kedves Tamás, hello, hello. Jó estét, örülök, hogy itt lehetek, köszönöm szépen a meghívást. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél és hogy pontos voltál. Ahogy már mondtam, pénteken általában a zenekarok, a zenészeket szoktam bemutatni, így aztán most rajtatok a sor, már mint a Kidó zenekaron. Nem tudom, jól mondom a nevet? Kidó, de egyébként ahogy tetszik. Mindenkinek saját ízlésére és kiejtésére van bízva, hogy... Ez mit akar ez a Kidó? Alapvetően ez azt jelenti angolul, hogy kölyök, de mi mindenképpen szerettünk volna egy olyan nevet választani az együttesnek, ami mind angolul, mind magyarul megállja a helyét. Tehát szerintem ez így jól funkcionál, tetszik is nekünk. Amúgy egy korai szerzeményünknek a címe volt, amikor még angolul írtunk dalokat, és ez egy ilyen kis maradványként így megtartottuk, hogy ne felejtsük el, hogy hol kezdtük. Mi az a zenei stílus, amit képviseltek? Erről mindig nehezen beszélnek szerintem a zenészek, hogy behatárolják pontosan, hogy mégis mit csinálnak. Mi ezt sub-popként apostrofáljuk egyébként ezt a zenét, amit csinálunk. Magyarul csinálunk végül is könnyű zenét. Nem is nagyon tudom jobban körbehatárolni, alapvetően szerintem elég összetett és komplex zene, de majd a hallgatók eldöntik, hogy hova rakják a kategóriák között. Ezek szerint akkor rockzene? Tartalmaz rock elemeket is, vannak benne rock and roll elemek is, bizonyos tekintetben azért szeretjük, hogyha rendesen megszólalnak a hangszerek, de használunk nagyon sok szintetizátort, szeretjük visszahozni ezt a 80-as évek vintage szintetizátor hangzást is, és így próbáljuk vegyíteni. Milyen hangszerekből áll maga a zene, amit csináltok? Négyen vagyunk összesen az együttesben. Van egy gitáros kollégám, Rátkai Márcselló, akivel közösen szoktuk alapvetően megírni a dalokat. Aztán utána a másik két taggal, Kőrös Gergővel, aki basszus gitározik, illetve Magda Zsolttal, aki dobon játszik az együttesben, bontjuk ki, és formáljuk egészé a történetet. Mondhatni, hogy klasszikus a színpadi felállásunk, tehát dob, gitár, basszus, illetve billentyűs hangszereken is játszunk. Mióta létezik pontosan maga a formáció? 2013. januárjában kezdődött el minden, január 1-én döntöttem el, hogy szeretnék egy együttest összehozni, amiben csak olyan fazonok játszanak, akikkel nagyon jól érzem magam, illetve valóban közösen meg tudjuk valósítani azt, amit szeretnénk. És igazából így mostanra állt össze úgy igazán a brigád, hogy ez úgy látszik, hogy megvalósul. Megcsináltatok valamit, és most vagytok igazán a kezdetén, amikor elindultok mondjuk koncertezni, vagy esetleg turnézni. Már egy jó ideje koncertezünk egyébként, tehát alapvetően már a megalakulás után egy fél évvel belevágtunk a koncertezésbe. Végig koncerteztük igazából a budapesti klubokat. Nagyon sok helyen voltunk. Klasszikus értelembe vett turnénk még nem volt. Nagy valószínűséggel ezen a nyáron még nem is lesz, de remélhetőleg ez is bekövetkezik hamarosan. Lerakjuk majd a mikrofont, elindulsz haza, és akkor elkezd csöngeni majd a telefonot, hogy már pedig ide és ide és ide, erre a fesztiválra, arra és amarra. Na, legyen így. Legyen így, pontosan. Hol találnak meg titeket a kedves rádióhallgatók, addig, amíg szól az első dal, hogyan tudják megnézni a zenekart? A Facebookon egyszerűen ránk lehet keresni, igazából Kidó Hungary domain néven futunk, mert Kidóból azért elég sok van világszerte, de Kidó Hungary-ként biztos, hogy megtalálnak a kedves hallgatók minket. Az előbb egyébként készítettünk egy közös fényképet, feltettük, és legfeljebb, hogyha a fényképet megnézik, akkor abból is rá tudnak keresni a zenekarotokra, mert hogy ugye a te zenekarod képét osztottam meg. Így igaz. Érkezzen most egy dal, méghozzá az első dal a Kidótól, Nem hiszem címmel. Mit kell erről a dalról tudni? Ez a dal körülbelül másfél-két hónappal ezelőtt készült el, és az első videoklippes szerzeménye a második kislemezünknek, ami körülbelül 3 héttel ezelőtt jelent meg. Érkezzen itt az FM 91.6 a Rádió Szentendrében, maradjanak velünk, érkezik a Kidó, valamint a Nem hiszem című dal. Lehet olyan, hogy visszahúzlak, aki megbocsájt.
Nagyon jó volt ez a dal, gratulálok, nem hiszem, hogy szükségem van rád. Zseniálisan sikerült, jó volt, gratulálok, ügyesek vagytok. Köszönjük szépen. Új stílus, új hangzás, tényleg egy ilyen modern hangzású, feltörekvő dolog, amit csinált. Igyekszünk a legizgalmasabb dolgokat kihozni a zenéből, remélhetőleg sikerül. Örülök egyébként, hogy tetszik, nagyon megtisztelő ez a vélemény, szóval hát igen, valóban tényleg mondjuk sok energiát fordítunk arra, hogy újszerű dolgot hozzunk létre, hogy egy kicsit más legyen, mint amit eddig lehetett hallani. Hogyan működik nálatok a zenealkotás folyamata? Van már egyébként egy ilyen egész jól bevált módszerünk erre, vagy mondjuk úgyhoz mechanizmus. Általában először megszületik a dalszöveg. Én ezt általában így otthon felszoktam prüntjögni, vagy gitárral, vagy zongorával, és utána közösen leülünk, megcsináljuk hozzá az alapokat, nagyon sok ugye szintetizátorokat is használunk, stb. Tehát relatíve akkor megalkotjuk a vázát, mondhatni szoftveresen, és utána lemegyünk a próbaterembe, és elkezdünk dolgozni rajta, hogy mégis ez hogy álljon össze zeneileg. És akkor van az igazából, amikor megszólalnak az élő hangszerek igazán. Van egy basszusgitár, egy billentyű, egy ének, meg egy gitár, ugye, ha jól... Basszusgitár, dob, gitár, illetve vagyok én, de alapvetően relatíve több hangszeren is játszunk. Van, hogy mondjuk valaki billentyűzik, aki egyébként gitározik, dal válogatja. Ez a felvétel ugye nyilván egy stúdióban készült, ebben volt azért minden, de például ugye mondtad, hogy billentyű az nincs a színpadon, ha felléptek? Vagy hogy van? Klasszikus értelemben vett billentyűsünk nincsen, tehát többször szemplersávokkal dolgozunk élőben. Értem. Ez bizonyos tekintetben áldás tud lenni, sok tekintetben nem. Egyébként hát picit ilyen műanyag érzetet adhat néha a dolognak. Tervünk a jövőre vonatkozóan, hogy egy billentyűst találjunk, aki ezeket a témákat nagyszerűen el tudja játszani élőben is. Sajnos egyelőre még nem sikerül, de bizakodóak vagyunk. Ezt akartam pont mondani, hogy sok sikert hozzá, mert nagyon nehéz jó billentyűst találni, aki nem lakodalmas rockot játszik, hanem nyitott úgymond az újdonságokra, és hangzásilag is megvan neki. Nem csak az a régi fajta 2-4 ütem. SMS-be várjuk a jelentkezés most ide a műsor ideje alatt. Mondanám a telefon és SMS számunkat, amire akár kérdéseket is lehet feltenni, vagy hogyha jó kérdés van, akkor élő adásba is bekapcsoljuk, és Tamás válaszol rá élőben. Tehát akkor a telefon és SMS számunk az nem más, mint a 0620-429-88-81. Tegyék meg, hogy írnak, vagy hívnak jó kérdéseket Tamásnak a Kitó zenekarral kapcsolatban. Mennyi ideig tart gyakorlatilag egy dalnak a létrehozása? Ez egy nagyon jó kérdés, igazából tényleg a dala válogatja van, hogy egy hónap alatt össze tudunk rakni valamit. Nyilván azon is múlik, hogy a stúdiózás időpontja mikor következik el, mert hát nyilván előtte akkor gatyába rázzuk úgy a dolgokat, hogy ott már minden a helyén legyen, és tényleg csak a felvételre kelljen koncentrálni. De volt olyan dal, ami konkrétan egy-másfél évig készült, és talán még most sincs készen teljesen. Ez igazából ilyen zenészbetegség, hogy sokszor azt mondják ugye az emberek, hogy soha nem tud elkészülni egy dal igazán, mert hogy mindig lehet jobb, mindig lehet rajta javítani, sőt, alapvetően az embernek változik is az ízlése egy kicsit, ugye így az idővel, és változtatna rajta, lehet, hogy már másképp gondolja. Olyan nem volt még, hogy följátszottatok, fölvetetek egy dalt, aztán utána meghallgattad mondjuk egy év múlva, és azt mondod, úristen, ezt én csináltam, vagy ilyet csináltunk, vegyük fel újra az egészet. Volt már ilyen érzés? Hát alapvetően nap mint nap ezzel az érzéssel küzdök. Igyekszem ezt a helyén kezelni. Ami már egyszer elkészült, az elkészült, igyekszünk az újra és a frissre koncentrálni. Megyünk tovább egy dallal, Tornádó ez a dal címe, egy 2014-es dalotok. Mi az apropója ennek a dalnak? Az első kislemezünknek volt végül is a zászlós vivője ez a dal, videoklip is készült belőle. Nagyon szeretjük ezt a dalt. Egyébként a túlélésről szól, a nehéz helyzethez való alkalmazkodásról, hogyha így egy mondatba kéne megfogalmazom, nem kifejezetten az időjárás vagy meteorológiai jelenség az alapja. De hallgassuk meg! Érkezzen itt az FM 91.6-on a Kidó, valamint a Tornádó című dal, maradjanak velünk! A Dunakanyar legjobb zeneivel, Rádió Szentendre 91.6. Te nem leszel az, aki földhöz ragad, te nem leszel szürke az ég szín alatt. Rádió Szentendre.
a Dunakanyar legjobb zenéivel. A Kidó zenekartól hallottuk a Tornádó című dalt. Jó volt ez is. Nagyon színes és széles a skála. Nagyon kellemes és dinamikus kis nóta volt. Szép volt, jó volt. Köszönjük szépen. Újfent örülök, hogy tetszett ez is. Én egy picit a rockhoz vagyok hozzászokva. Tudod, az a klasszikus rock felállás, amikor van egy dob, egy szólógitár, egy basszusgitár, meg esetleg egy ritmusgitár, és akkor tépik a húrokat kőkeményen. Ez azért más, tudod. Egy új zenei stílus, úgyhogy nagyon-nagyon örülök, hogy eljöttél, és köszönöm szépen még egyszer. Én is köszönöm, hogy itt lehetek. Egyébként főleg egy ilyen péntek délutános szentendrei kiruccanás. Nagyon rég voltam már itt egyébként. Igen. Gyere, máskor is, bármelyik pénteken itt vagyok, és hogyha bármiféle apropó van, akár itt a környéken léptek fel valahol, vagy jelent meg mondjuk egy új dal, vagy mondjuk bármiféle történet van, akkor gyere. Nézzük a videóklippeket, arról még nagyon nem beszéltünk, vannak videóklippeitek? Igen, egész sok van. Ahhoz képest, hogy olyan nagy múlttal még nem rendelkezünk, van, ha jól számolom, akkor 4 videóklippünk. Ugye a korábbiakban hallott Tornádóval kezdtük, ez volt az első videóklippünk. Ezután készítettünk egy Hozzátok el című videóklippet 2014 őszén. Ezt követte decemberben a Köszönöm a rakétát című egész rendhagyó videóklip. Egyébként ezzel szerettük volna lezárni az első korszakunkat, az első kislemezhez kapcsolódó időszakot. Ez egy nagyon érdekes videóklip volt, főleg azért, mert az együttesünknek a basszusgitárosa rendezte. Alapvetően egyébként ez a foglalkozása, tehát ő szakértő ebben a témában, de remekül sikerült és nagyon szeretjük. Tehát ez volt a Köszönöm a rakétát. Amúgy a kedves hallgatók, hogyha szeretnék, a YouTube-on mindegyiket elérik könnyedén. És most a második kislemezünk megjelenésével kijöttünk a Nem hiszemnek a videóklipével. Ez egy egész rendhagyó ötleten alapuló videóklip. Nyilván nem fogják most csak, hogyha utána néznek a hallgatók, hogy miről szól igazán, de dióhéjban arról egyébként, hogy egy lányt látunk az egész videóklip ideje alatt, aki visszafelé sír. És a videóklip végére visszasírja a sminkjét, ami az elején igazából így teljesen szétterül szegénynek az arcán és romokban hever. Ez egyébként így a tovább lépés tematikáján alapul. Ezt láttam, ezt a videóklipet, és ajánlom a kedves rádió hallgatóknak is, nézzék meg, mert nagyon-nagyon megható is. A Napsugár küldte át, őrti menedzseretek. Igen, igen. És tényleg különleges maga a klip, érdemes megnézni. Nem hiszem című dal a Kiddótól, keresenek rá a YouTube-on, és biztosan meg fogják találni. Mik a tervek így a jövőre vonatkozóan, tehát hogy mi a cél? Minél több koncert legyen, minél több videóklip legyen, külföldi karrieres van-e benne, vagy bármiféle terv? Elsősorban most így a hazai dolgokon próbálunk munkálkodni, hogy minél többen megismerjenek minket, minél több helyre eljuthassunk, minél több helyen játszhassunk klubokban, fesztiválokon, stb. Illetve mellette jelen pillanatban dolgozunk a második videóklipünkön is. Ez egy tipikus nyári videóklip lesz egyébként, egy kis csavarral, amivel ha minden jól megy, akkor május végén szeretnénk kijönni, hogy tényleg ez így a nyárnak a beharangozója lehessen. És alapvetően ez még egy relatíve jeles alkalomhoz kötődik, mert május 27-én játszunk az A38-on. Tehát próbáljuk összekapcsolni a két alkalmat, és a koncert előtt egy-két nappal fogunk ezzel a videóklippel kijönni. Tényleg nagyon aktuális lesz akkor is. Mindjárt itt van május. Május 27. Egyébként az A38-ra bejutni nem könnyű. Sokat kellett szervezni? Mire oda sikerült jutnotok, hogy felléptek? Most az az igazság, hogy egy meghívást kaptunk. Nagyon megtisztelő a dolog, tehát maguktól jelentkeztek a szervezők az A38 hajóról, én nagyon, nagyon örültem neki, hogy ez így alakult. Valaki előtt mentek fellépni esetleg előzenekarként, vagy ez a ti estétek lesz teljesen? Több együttes is lesz még valószínűleg, de elsősorban a mi esténk lesz. Lehet, hogy még én is elmegyek, én még úgyse voltam az A38-on, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok rátok is, meg egyébként magára, hogy milyen lesz ez a koncert, tehát még egyszer akkor... Május 27, ez egy szerdai nap. Nem is tudom, hogy mit nem mondtunk még el, talán azt, hogy hol találnak meg titeket. A legkönnyebben a Facebookon. Kidó néven futunk, de egyébként Kidó Hungary-ként lehet szerintem a legkönnyebben megtalálni minket. Sok jó koncertet kívánok, nagyon nagy közönséggel. Kívánom még, hogy legyen szép a nyaratok, élvezétek a napsütést, simogasson benneteket a nap. Köszönjük szépen, remélhetőleg így lesz. Természetesen bármikor, bármiféle új információtok van a zenekarral kapcsolatban, örömmel látlak itt a Rádió Szentendrében, akár többet magaddal is. Rendben. Köszönjük szépen, hogy itt lehettünk, reméljük, hogy hamarosan találkozunk. Oké, köszönöm. Érkezzen a
Húscsapás című dal. Érdekes, de nekem ez a kedvencem egyébként az új kislemezről. Igyekeztünk egyébként így koncepcionálisan az egész kislemezt a tovább lépéshez kapcsolni. Kicsit mindegyik dal ehhez kötődik. Ez a Húscsapás valami olyasmiről szól, hogy hogy lehet valakit elfelejteni, hogy lehet valakin túljutni. Érdekes, mert egyébként a címe egyáltalán nem erre utal. Van egy nagyon jó ismerősöm, és ezt a sztorit relatíve tőle kaptam, ami azt akarja, hogy volt egy nehéz időszaka, amikor egy hölgy szakított vele, és úgy döntött, hogy úgy fogja ezt legyőzni, ezt a nehézséget, úgy fog ezen túljutni, hogy minden reggel lemegy az úszodába, és leúszik 3000 métert. És folyamatosan számolta a csapásokat, és az, hogy a medence egyik oldaláról eljusson a másikig, az 20 csapás volt számára, és így lett a számnak a címe is Húscsapás. Köszönöm szépen, hogy eljöttél, kedves Persei Tamás, és köszönöm szépen a Kiddó zenekarnak a jobbnál jobb zenéket, berakjuk őket, és játsszuk majd rotációban is, hogyha nem gond itt a rádióban. Nagyon örülünk neki, köszönjük. Érkezzen a Húscsapás, köszönöm, hogy itt voltál, szia-szia. Köszönöm, sziasztok. Rádió Szentendre, a Dunakanyar legjobb zenéivel.